Kegyelem, irgalmasság és békesség adassék nékünk bőségesen, Istentől, ami mennyei atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól, a Szentlélek közösségében. Amen. Isten tiszteltünk kezdetén, jöjjetek, a 144. énekünket keressük és énekeljük. A 144. énekünk így kezdődik. Ó, mely boldog ember az, ki téged élő igaz. Itt van Isten köztünk, gyertek őt imádni. Thank you.
tiszteltünk megáldása és megszentelése jöjjön az Atyától, aki teremtett, fenntart és bölcsen igazgat mindeneket. Amen. Hallgassátok meg, szeretett testvéreim, Isten igéjét a mai délelőttön, úgy, ahogyan írva található a Márk írása szerinti evangélium 12. fejezetében, a 12. fejezet első 17 versében. Márk evangéliuma 12. fejezetének az első versétől így van megírva Isten igéje. Jézus ekkor példázatokban kezdett szólni hozzájuk. Egy ember szőlőt ültetett, kerítéssel vette körül, borsajtót ásott és őrtornyot épített. Azután bérbe adta a szőlőmunkásoknak és idegenbe távozott. Majd amikor eljött az ideje, elküldött a munkásokhoz egy szolgát, hogy megkapja tőlük a részét a szőlőterméséből. De azok megragadták a szolgát, megverték és elküldték üres kézzel. Ismét elküldött hozzájuk egy másik szolgát, ezt pedig agyba főbe verték és megalázták. Újból küldött egy szolgát, ezt megölték, azután sok más szolgát is, némelyeket megvertek, másokat pedig megöltek. Volt még egy szeretett fia. Utoljára őt küldte el hozzájuk, mert azt gondolta, a fiamat meg fogják becsülni. A munkások azonban ezt mondták egymás között. Ez az örökös, gyertek, öljük meg, és miénk lesz az örökség. Megragadták, megölték őt, és kidobták a szőlőn kívülre. Mit tesz hát majd a szőlő ura? Eljön és elpusztítja a munkásokat. Azután pedig másoknak adja a szőlőt. Vajon nem olvastátok a Szentírásban? A kő, amelyet az építők megvetettek, az lett a sarokkő. Az Úrtól lett ez, és csodálatos a mi szemünkben. Ekkor el akarták őt fogni, de féltek a sokaságtól, mert megértették, hogy róluk mondta a példázatot. Ezért otthagyták őt, és elmentek. Elküldtek hozzá a farizeusok és a Herodes pártiak közül néhányat, hogy egy kérdéssel csalják törbe. Oda mentek tehát, és így szóltak hozzá. Mester, tudjuk, hogy igaz ember vagy, és nem törődsz azzal, hogy ki mit mond, mert nem veszed figyelembe az emberek tekintélyét, hanem az igazsághoz ragaszkodva tanítod az Isten útját. Szabad-e adót fizetni a császárnak, vagy sem? Fizessük-e, vagy ne fizessük? Ő pedig ismerve képmutatásukat, ezt mondta nekik. Miért kísértetek engem? Hozzatok nekem egy dénárt, hadd lássam. Azok pedig hoztak egyet, és ő megkérdezte. Kié ez a kép és ez a felirat? Ők pedig így feleltek. A császáré. Jézus ezt mondta nekik. Adjátok meg a császárnak, ami a császáré, és Istennek, ami Istené. És igen, elcsodálkoztak rajta. Isten tegye áldotta az ő igéjét közöttünk, hogy annak ne csak meghallói, hanem befogadói és megtartói is lehessünk. Jöjjetek, ezért imádkozzunk. Kegyelmes Istenünk, gondviselő édesatyánk, téged áldunk és téged magasztalunk, mennek és földnek hatalmas királya. Áldunk téged, Urunk, azért, hogy nem csak énekelhetjük, hanem érezhetjük, hogy itt van Isten köztünk. Jöhetünk őt imádni, őt magasztalni, jöhetünk azért, hogy hozzá közelebb kerüljünk, azért, hogy halljuk az ő hangját, azért, hogy érezzük jelenlétének boldogságát. Jöhetünk hozzád, Urunk, azért, hogy kérjük, várjuk és halljuk a te üzenetedet. Köszönjük, hogy ígéreted szerint a mai napon is itt vagy közöttünk. Köszönjük, hogy elkészített üzeneted és tanításod van a mai napon is számunkra. Köszönjük, hogy mindannyian itt lehetünk. Köszönjük neked, Urunk, az életünket. Köszönjük, hogy megtartottál bennünket ezen a héten is. Te voltál az, aki reggelről reggelre felébresztettél bennünket, aki megújította testünket, lelkünket, erőnket. Te voltál az, aki velünk voltál boldog és örömteljes pillanatainkban,
És te voltál az, aki velünk voltál akkor, amikor nehézségben voltunk, amikor valami fájt, amikor kérdéseink vagy szomorúságunk volt. Köszönjük, Urunk, hogy így velünk vagy napról napra. Köszönjük, hogy gondviselő Istenünk vagy, akihez mindig jöhetünk, aki soha nem feledkezik meg rólunk, hanem még hajunk szálait is számon tartja. Urunk, így állunk meg a mai napon a te színed előtt, hogy mindezért köszönetet mondjunk neked, mindezért hálát adjunk neked, és kérjük azt, hogy ezt a gondviselést ma is hadd legyen itt közöttünk. Ez a gondviselő Isten hadd formáljon és hadd alakítson bennünket. Hadd értsük meg egy kicsit jobban a te útjaidat a mai napon, hadd kerüljünk egy kicsit közelebb te hozzád, hadd fedezzünk fel valamit a te csodálatos lényedből. De Urunk, amikor megállunk előtted, és számba veszük életünket, akkor sajnos azt is be kell vallanunk, hogy bizony az elmúlt héten is oly sokszor voltunk hűtlenek. Oly sokszor nem gondoltunk rád, elfeledkeztünk rólad, úgy éltünk és úgy cselekedtünk, mintha nem ismernénk téged, és nem hozzátartoznánk. Kérünk, bocsásd meg vétkeinket, bocsásd meg azt, amikor meggondolatlanok voltunk, amikor megbántottunk embertársainkat, amikor megbántottunk téged, amikor bűnöket és vétkeket követtünk el. Tisztíts meg bennünket, töröld el a mi bűneinket, vesd azokat a te hátad mögé, és ne is emlékezz meg azokról. És kérjük, hogy ez így megtisztított életünket tedd hallóvá, tedd befogadóvá, hogy a te üzenetedet megérthessük, meghallhassuk. Szentlélek Isten, légy itt közöttünk, tölts el és járj át bennünket, hogy a te ígédnek ne csak hallgatói, hanem befogadói és megtartói is lehessünk. A mi Úrunkért, az Úr Jézus Krisztusért kérünk. Amen. Ige hirdetésre készülve a 41. énekünket keressük és énekeljük. A 41. énekünket énekeljük. Megáll az Istennek ígéje, és nem állhat senki ellene. Testvérek, Istenünknek szent igéje, melynek alapján bizonságot teszek most közöttetek, megvan írva a Márk írása szerinti Szent Evangélium 12. részében, annak 17. versében. Jézus ezt mondta nekik, adjátok meg a császárnak, ami a császári, és Istennek, ami az Istené. A gyülekezet foglalja el helyét. Kedves testvérek, ige hallgató gyülekezet, kedves nézők és hallgatók! Jézus Krisztus, amikor ezt a különösen ismert mondatot, szentírási igét elmondja, adjátok meg a császárnak, ami a császári, és Istennek, ami az Istené, akkor olyan szavakat, olyan érzéseket hozhat fel,
bennünk, szívünkben ez a mondat, amelyek nem feltétlenül kellemesek mindig. Hiszen a kérdés, amivel oda mennek Jézus Krisztushoz, a farizeusok és a Heródes pártiak, hogy szabad-e, kell-e adót fizetnünk a császárnak. És ott van benne az a kritikus szó, az adó, amit talán nem szívesen mondogatunk, vagy még kevésbé szívesen hallunk, amikor különféle kötelezettségekről jön a levél, az értesítés, hogy be kell fizetni ezt vagy azt az adót, ezt vagy azt a járulékot, és mikor ezt a szót halljuk, hogy adó, talán már előre el van rontva a kedvünk. Az adó, amely abban a régi időben, Jézus Krisztus földi életének idejében sem volt kedves az emberi szíveknek, az adó abban az időben különösen problémás volt. Hiszen a pénz, amit használtak a hétköznapi életben, a császár képét, az ő arcképét hordozta, viselte magán, és ez azt jelentette, hogy a pénz a császár tulajdona. És aki a pénzt használja, az a császár, a birodalom fennhatósága alá tartozik. A zsidóknak fájó pont volt ez, hiszen ők egy szabad nép voltak, kik egykor szabad országban éltek, most pedig a római birodalom tartományaként, leigázott népként kell élniük, és bizony fájdalmas volt nekik, hiszen Isten igéje számukra egyetlen egy adót parancsol meg, a templom adót, amit a szent sekellel kellett befizetni, de semmilyen más célra a zsidóknak nem volt szokása adót fizetni. És mikor leigázták őket a rómaiak, akkor a római császár természetesen kérte tőlük is az adót, és voltak, akik ellenálltak, és azt mondták, nem kell nekünk egy idegen vitorló hatalomnak adót fizetni. Ezek voltak azok a nagyon szélsőséges farizeusok, akik megvetették a római államot, és megvetették azokat a zsidó honfitársaikat, akik beálltak a római birodalom szolgálatába. Ők voltak a Heródes pártiak. Két teljesen ellenkező párt, a farizeusok és a Heródes pártiak, az egyik gyűlöli a másikat, hadd mondjam így, hogy egy kanál vízbe megfojtották volna egymást, két különböző politikai véglet, és mégis, mikor Jézus Krisztus törbe csalásáról van szó, akkor egy csapatot formálnak. Összeállnak a gonosz erői, melyek szétszakítanák egymást, hisz marcangolják egymást a gonosz erői, nem csak a jót, hanem egymást is. És hirtelen, mikor Jézus Krisztust kell valahogyan megalázni, ellehetetleníteni, akkor a gonosz erők félreteszik a saját ellentéteiket, és összeállnak. És egy nagyon ravasz kérdéssel próbálják Jézus Krisztust törbe csalni. Adózzunk-e a császárnak? És nyilvánvalóan érezzük és látjuk, hogy bármilyen választ adott volna Jézus egy szóban, az alapján, a válasz alapján őt elítélhették volna. Hisz ha azt mondja, hogy ne adózzatok, akkor ott vannak a Heródes pártiak, akik megfogják és azonnal lázítással vádolják. Hogyha azt mondja, hogy adózzatok, akkor a farizeusok kijelentik, hogy ez egy istentelen ember, aki a római birodalom szolgálja. Hogy lehet ilyen helyzetben bölcs választ adni? Nem tudom, kedves testvérek, hogy voltatok-e olyan kérdés elé vagy döntés elé állítva életetekben, bizonyára volt ilyen eset. Amikor úgy éreztétek, hogy bármilyen választ adok, akár igen, akár nem, meg lesz a következménye. És nem biztos, hogy jó következménye lesz. És Jézus Krisztus az ő Istentől kapott bölcsességében, ebben a daráló helyzetben mégsem habozik, mégsem tanástalankodik, nem mondja azt, mint oly sok politikus ma, hogy nem nyilatkozom, hanem bölcs, isteni választ ad. Adjátok meg császárnak, ami a császáré, és Istennek, ami az Istené. Nem szerették tehát régen az adót a zsidók, és sokféle nehéz érzés kötötte őket a császárnak fizetett adóhoz, de vajon kevésbé van ez így a mai időkben? Vajon nem érezzük-e ma is oly sokszor azt,
hogy az adó, amit bekér tőlünk az állam, az oly kevéssé látszik meg a fejlődésben, az építésben, az infrastruktúra bővítésében, hiszen elég az oly sokszor emlegetett útadót vagy üzemanyagadót vennünk, amiből utakat kellene építeni, karbantartani, felújítani, és azt látjuk, hogy a főutak kivételével szinte minden mellékút borzalmas és járhatatlan Kárpátalján. És mikor ezeket a viszonyokat látjuk, akkor megkérdezhetjük, mi célja, mi értelme hát adót fizetni? Egy olyan állami felsőbbségnek, amely talán nem törődik a mi érdekeinkkel. Vagy megkérdezhetnénk mi, mint kisebbség, kárpátaljai magyarság, mi célja adót fizetni egy olyan országnak, amely a kisebbségeit nem becsüli, nem őrzi, nem értékeli, hanem inkább üldözi és ellehetetleníti. Vajon kell-e a keresztény embernek, a hívő embernek adót fizetnie egy ilyen országban? De fel lehetne tenni ezt a kérdést nem csak Ukrajnában, sok más országban is, ahol úgy érezzük, hogy oly keveset törődik a vezetés az emberek akaratával. Vajon van-e szükség, és van-e értelme? Jézus Krisztus azt mondta, adjátok meg a császárnak, ami a császári. Igen, a keresztény embernek nem csak, hogy van értelme, hanem kötelessége adót fizetni és becsületesen munkálkodni az országa építésén. Mikor az első keresztények idejében a nérói gyújtogatás után elkezdődnek a keresztény üldözések a Római Birodalomban, akkor sok keresztény kérdés elé állt. Vajon kell-e nekem adózni egy olyan birodalomnak, amely engem üldöz? Kell-e nekem imádkozni egy olyan világi felsőbségért, hatalomért, amely az én halálomat és pusztulásomat kívánja? Vajon kell-e imádkoznom a császárért, aki engem ellehetetlenít? És testvérek, sokkal nehezebb helyzetben voltak, mint ma itt Ukrajnában mi vagyunk, és az első keresztények mégis tudtak imádkozni a császárért és a világi felsőbségért. És megélték Jézus Krisztus szavát, imádkozzatok az ellenségeitekért. Könnyű volt? Vajon könnyű volt példás állampolgároknak lenni olyan országban, ahol őket eleve elutasították, eleve üldözték, eleve megbélyegezték? Vajon könnyű volt adót fizetni egy olyan államnak, amely üldözött engem? Biztos, hogy nem volt könnyű. És mégis Pál apostol erre figyelmezteti őket. Imádkozzatok azokért, akik üldöznek, imádkozzatok a világi felsőbbségért, mert annak jólététől függ a ti jólétetek is. És olyan csodálatos, hogy Jézus Krisztus ezt egyszerű szavakkal megfogalmazta, a császárnak meg kell adni, ami a császári. Hiába mondanánk, hogy nekünk van igazunk, hiába mondanánk, hogy igazságtalan dolgokat kér, adjátok meg a császárnak, ami a császári. Hiszen oly sok minden van, amit nem értékelünk és észre sem veszünk, kedves testvérek, és eszembe jut a Brian Élete című filmből egy jelenet, amikor a zsidó lázadók, akik a rómaiak ellen lázonganak, egymás között tanácskoznak és azt mondják, vajon mi jót hozott nekünk a római birodalom? És az egyik csendben megjegyzi, hát a rómaiak utakat építettek. Na jó, rendben, igen, utakat építettek, de az utakon kívül vajon mi hasznos dolgot hoztak nekünk a rómaiak? A másik azt mondja, vízvezetéket készítettek. És így egymás után felsorolnak vagy 5-6-7 dolgot, ami azelőtt nem volt, és ez kicsit úgy szépen megmutatja annak a kritikáját, hogy bizony sokszor nem vesszük észre mindazt, amiről az állam még mindig gondoskodik. Sokszor csak azt vesszük észre, ami hiányzik, amiről nem gondoskodik megfelelően. De oly sok minden, ami még Isten kegyelméből megadatik nekünk, még ebben a nehéz helyzetű országban is, hogy van ivóvízünk, van ellátásunk sok mindenben. Kedves testvérek, ez sem automatikus. Ez sem mindenhol magától értetődő. És egy háborús országban sokkal nehezebb sorsunk is lehetne. Vajon nem kell-e nekünk is munkálkodnunk az ország építésén? Bárhol is éljünk, legyen az Ukrajna, Magyarország vagy a világ bármelyik fele, a keresztény embernek kötelessége építeni az országát, gondoskodni és felelősséggel állni oda.
És belegondoltam, hogy olyan egyszerű példákban megmutatkozik ez a keresztény felelősségtudat, mint az, amikor elmegyünk a bennünket oly szépen övező Kárpátok hegyeibe, turista helyeire, és nem dobáljuk el a szemetet, esetleg össze is gyűjtjük, amit mások eldobáltak. Miért? Mert ezzel építjük ezt a mi kis hazánkat. Hogyha valaki eljön, akkor ne a szemetet lássa, hanem legyen kedve visszatérni, hogy fellendülhessen például a turizmus. Egy ilyen egyszerű példa. De mondhatnék még sok másat, amivel Isten a szívünkre helyezi. Adjátok meg a császárnak, ami a császári. És hadd térjek át most már az igének második felére. Adjátok meg Istennek, ami az Istené. Vajon mi az, amire itt Jézus Krisztus gondol? Mi az, ami az Istené? Mert a császárét az könnyű volt behatárolni. A császáré a pénz, a császáré a gazdaság. Hogyha pénzt használunk, akkor adóznunk kell. A császári a, hogy is mondjam, a mindennapi életünknek a nagy része. Hiszen életünk nagy része a pénzhez kötődik. Pénzt keresünk és elköltjük. Időnk nagy részében ezt a folyamatot, ezt a munkát végezzük. De akkor mi marad Istennek? Vajon mi az, amire Jézus Krisztus azt mondja, Istennek is valamit meg kell adni? Adjátok meg Istennek, ami az Istené. A császári a pénz, és az Istené, hadd mondjam így, minden. Még a császár is, és még a pénz is. Hiszen mi az, amiről azt mondhatnánk, mi hoztuk ebbe a világba? Hiszen mesztelenül és nincstelenül jövünk e világra, még a legnagyobb királyok is. Mindaz, ami a miénk, vagy örököltük, vagy kaptuk. És mondhatjuk, hogy igen, nehéz munkával küzdöttem fel magam arra a létre fokra, ahol vagyok, de vajon mink van, amit nem kaptunk? És bizony, nincs telenül jövünk-e világra, és úgy is hagyjuk el. Semmit nem hoztunk bele, és semmit nem vihetünk ki belőle. Minden az Istené. És miért az övé? Azért, mert ő teremtett. Ő teremtette meg ezt a világot mindennel együtt. Csodálatos természeti kincseivel, melyeket mi emberek oly hamar elherdálunk és elpazarlunk, csodálatos emberi szemet gyönyörködtető látványával, és a legnagyobb csodával, magával az emberrel. Mi is az ő teremtményei vagyunk. Nem másé. Nem csak valamilyen biológiai törzsfejlődés, egy mutáció, amely értelmet adott egy állatnak, ennél sokkal több. Mi vagyunk az Isten teremtésének csodái. És mikor erre gondolunk, akkor így kell életünket ráhelyeznünk erre a mérlegre, hogy vajon micsoda az Istené és mi nem az. Minden az Istené, és benne én is. Adjátok meg Istennek, ami az Istené. Vajon mi az, amit legfőképpen, leginkább, legelső sorban oda kell adnom az Istennek? A szívemet, lelkemet. A testemet, teljes életemet, mindennel együtt, kivétel nélkül. Nem lehet azt mondani, hogy Uram, tudom, hogy sok minden a tiéd ebben a világban, de én nem akarok a tiéd lenni. Tudom, hogy talán sokan követnek, de én nem tartozok azok közé. Tudom, hogy vannak, akik hétről hétre eljárnak az Isten házába, a templomba, de én nem érzem, hogy erre szükségem lenne. Vajon mi az, ami az Istené? És kedves testvér, ha kérdezzelek most téged, a te életedben, mi az, ami az Istené? Mi az, amit megadsz az Istennek? Vagy talán kimerjük jelenteni? Mindenem a tiéd, Uram. Nem titkolok el előled semmit? Nem sajnálok tőled semmit? Nem mérlegelek, mikor valaki megkér egy szolgálatra, egy áldozathozatalra? Mikor valakinek segítenem kell? Mikor a szegényt, az elesettet fel kell emelnem? Vajon nincs-e bennem a mérlegelés, hogy vajon megéri-e? Uram, vajon megéri-e veled üzletet kötni? Hogy mondja a próféta, akit Isten elhívott és nehéz sorsa volt, azt mondja, rászedtél, Uram, és engedtem, hogy hagytam, hogy rászedj. Ó testvérek! Hányan vannak ilyen,
csalódott, megkeseredett szívvel az Isten előtt. Talán még itt a templomban is. Akik úgy érzik, hogy Isten becsapta őket. Isten nem adta meg, amit megígért. De vajon mindent odaadtam-e neki? És a minden, az tényleg minden. Eszembe jut egy történet, Győzelmes Ottónak a megkeresztelkedése, egy régi, híres hadvezér, kinek nagy hódító csatáiról, úgymond nagy hírnevet szerzett magának, és eldöntötte egyszer, hogy meg szeretne házasodni, szeretne feleséget magának és gyermekeket, és egy messze földön híres királynak a leányát próbálták neki megtalálni, és mikor sikerült megbeszélniük az odautazást, a találkozást, akkor ez a királylány kikötötte, hogy ő csak akkor megy férjhez hozzá, hogyha megkeresztelkedik ez a hadvezér. És azt mondta a hadvezér, rendben, megkeresztelkedek katonáimmal együtt. És erős és híres seregével együtt 500 emberrel elment, és abban a régi időkben még ugye az volt a szokás, hogy nem csak a fejükre öntöttek vizet, hanem teljesen bemerítkeztek egy medencébe, vagy tóba, vagy folyóba. És amikor oda érkeztek a katonák és ez a hadvezér, ott volt a folyó, amibe bele kellett merítkezni, hogy megkeresztelkedjenek. De azt mondták nekik, hogy ti, hogyha megkeresztelkedtek, akkor nem szabad már harcolnotok. Mert Isten nem szereti a vérontást és a gyilkolást. Hogyha tényleg megkeresztelkedtek, akkor le kell tennetek a kardot. És ez a hadvezér, nem tudván mit tegyen, végül is azt mondta, rendben, belemegyünk a dologba, megkeresztelkedünk. És amikor behajtott a katonáit, és ő maga is beállt a vízbe, akkor kitartotta a kezét és a kardját a vízből, hogy azt ne érje a víz. És azt mondta, megkeresztelkedtem, de a kardom és a karom nem merült alá. Testvérek, a minden az tényleg minden. Vajon oly sokszor nem zárjuk-e ki Istent életünk egyes területeiről, mondván, Uram, én ezt még nem tudom neked megadni. Uram, én hallgatok rád, de azért túl sok, amit kérsz. Uram, én hallgatok rád, de legyek becsületes mindenben. Egy picit se csaljak, mikor mindenki más megteszi. Fizessek adót, mikor mindenki más, bocsánat, de hülyének néz érte. Legyek becsületes, mikor a becsületességnek nincsen jutalma itt a földön, még csak meg se köszönik. Uram, vajon mindenem legyen a tiéd? Adjátok meg Istennek, ami az Istené. És olyan csodálatos, mikor Pál apostol ezt így foglalja össze az igében, Isten irgalmára kérlek benneteket, szálljátok oda testeteket élő és szent áldozatul, Istennek kedves áldozatként, amely tetszik az Istennek. A második fele a mondatnak sokkal fontosabb. Nem az a legfontosabb, testvérek, hogy a császárnak megadjuk azt, ami a császári, ez is fontos. De mennyiszer fontosabb ennél az, hogy megadjuk az Istennek, ami az Istené. És érezzük jól Jézus szavaiból, nem a császárról van itt elsősorban szó, hanem arról, hogy ki a te életednek császára és királya. Meg tudod-e adni Istennek, ami az övé? És testvérek, mikor tudunk mi valamit odaadni tiszta szívvel? Mikor érezzük, hogy hálásak vagyunk? Mikor meg vagyunk érintve? Mikor lelkünkben valami megszólal, és azt mondja, ezt most oda kell adnom, oda kell tennem? Testvérek, erről szól a Jézus Krisztus szeretete, az ő megváltása. Hogyha Isten nekem idegen és távoli, ha Krisztus keresztje nem jön hozzám közel, akkor hogy tudnám én odaadni mindenemet az Istennek? Hogyha Isten csak valamilyen távoli valaki, akivel hetente egyszer találkozok, de megtartom a távolságot, nehogy már túl közel kerüljünk egymáshoz, nehogy már megérintsen valami, nehogy már szívemről azt a burkolatot le kelljen venni, akkor nem tudunk majd hálaáldozatként magunkat oda szentelni az Istennek. Ahogy a K.T. is mondja. Mikor lehet ezt? Magamat élő hálaáldozat gyanán neki adni? Csak akkor, hogyha elhiszem, hogy ő engem a sátánnak minden hatalmából megszabadított,
és úgy megőriz, hogy egyetlen hajszál sem esik le a fejemről, sőt mindennek üdvösségemet kell szolgálnia. Szív szerint és hajlandóvá is készé tesz arra, hogy ezután ő néki éljek. Igen, hogyha van testvérek ilyen élményünk, ilyen hit élményünk, hogy Jézus Krisztus mindent odaadott, nem sajnált, nem mérlegelt, nem nézte, hogy lesz-e belőle haszon, hanem mindent önmagát odaadta. Akkor vajon mi adhatunk-e kevesebbet, mint saját szívünket, lelkünket? Adhatunk-e kevesebbet, mint saját életünket, s hadd mondjam, mint saját testünket is, az Isten szolgálatában, saját lábam erejét, kezem munkáját, mosolyomat, ölelésemet, és mindent, amivel Istent magasztalhatom. Hisz ezeket arra kaptuk. A legnagyobb ajándék, testvérek, az Istentől kapott élet. Az az élet, amiben megszületünk, és az az élet, amire újjá születünk a Krisztus Jézusban. Ez a kétszeres élet. Ez az Isten legnagyobb ajándéka. Hiszen nagy csoda és nagy ajándék egy gyermek születése. Szinte felfoghatatlan. De vajon nem-e ilyen nagy csoda valakinek a lelki újjászületése, ki életében a pusztulás a kárhozat felé rohant? Hát így akar minket Isten újjászülni. És az újjászületett ember számára már nem kérdés, már nem probléma, már nem fájdalom, hogy Istennek odaadjon mindent. És nyilván értsük jól, nem azt kéri az Isten, hogy a nap 24 órájában egy helyben üljünk és imádkozzunk. De azt kéri az Isten, hogy a nap 24 órájában legyünk készek az imádságra. Legyünk készek arra, hogy bármikor ő hív bennünket, bármikor megszólít, bármikor feladatot ad, akkor tudjunk így válaszolni, mint az ifjú Sámuel, itt van a te szolgád, hallja a szavadat, Uram. Készen vagyok. És hadd mondjam, testvérek, hogy így kell készen lennünk Isten hazahívó szavára is. Hiszen előbb-utóbb mindegyikünk életében ez eljön. És nem mondhatjuk azt, hogy én még fiatal vagyok, engem ez nem érdekel. Nem mondhatjuk azt, én még egészséges vagyok, törődjenek ezzel a betegek. Nem mondhatjuk azt, én gazdag vagyok, majd megoldom valahogy. Mert szembe kell nézni. És vajon készen leszünk-e? Akkor lehetünk készen, ha tényleg mindent oda tudunk neki adni. Saját életünket, testünket, lelkünket. Minden pillanatot és minden munkánkat. És nyilván azt sem kéri az Isten, hogy életünk 24 órájában csak az ige szolgálatán vagy a templom szolgálatán munkálkodjunk. Vannak, akiket erre hív el az Isten, de nem mindenkinek ez a feladata. A saját munkámat úgy végezni, mint Istennek való szolgálatot. Legyen az tanító, orvos, ács, asztalos, legyen az bármilyen munka, legyen az akár még az utca seprése is. Istennek szolgálatként felajánlani. Ez volt az, amiben a reformáció 500 évvel ezelőtt nagyot hozott és nagy újítást hozott az emberi gondolkodásban, hogy munkámat nem csak azért végzem, mert valamikor Ádám és Éva szakított a fáról, és a munka egy büntetés, egy Isten haragja, egy csapás, ez volt a középkori gondolkodás, hanem a munka az Isten áldott eszköze. Sőt, Istennek felajánlott szolgálat és hála áldozat. De csak a becsületesen végzett munka, a jól végzett munka az. Vajon büszkék vagyunk-e arra, amit Isten elé hozunk áldozatként? Büszkék vagyunk-e arra, amit neki felajánlunk? Adja az Úr, hogy így legyen. Hogy valóban úgy tudjunk mindent odaadni neki, hogy ne csak a selejtet, ne csak az aprót először, hanem mindent, amit ő kér, és legelsősorban a szívünket. Hiszen azt kell felajánlanunk legelőször, magamat élő hála áldozat gyanánt neki adjam, hogy ő vele majd az örök életben uralkodjak is. Meg lesz a jutalom. Ha mindent odaadunk, mindent megkapunk. Jézus Krisztusban az örök életet. És ez az, amire tekintenünk kell. Földi szűkölködésünk idején is. Akkor, amikor mindenki a boldogulásra gondol, mi gondoljunk a mennyei boldogulásra, a jutalomra, amely ott lesz majd fent elkészítve.
amit senki el nem vehet, senki meg nem ronthat. Isten, adjon nekünk így békességet, hogy valóban meg tudjuk adni a császárnak, ami a császári, és Istenünknek mindet, mindazt, ami őt illeti. Amen. Igehirdetésre válaszul a 102. éneket énekeljük, 102-es számú énekünk így kezdődik. Itt van szívem, neked adom, Uram. Imádkozzunk. Urunk Jézus Krisztus, csodálatos a Te ajándékod, melyet nekünk adtál, hisz mindent adtál, életedet, a fájdalom perceit, a szenvedés óráit, és mindezekben nem álltál meg, nem számolgattad, hogy megéri-e vajon, mi értünk gyarló emberekért ezt megtenni? Persze, hogy nem éri meg, Urunk. Mi oly sokszor így számolunk. De köszönjük, hogy Te nem így mérlegeltél. És köszönjük, hogy mindent adtál. És tudjuk, hogy tőlünk is ezt várod. Úr Jézus Krisztus, áld meg minket, hogy valóban a mi lelki kerességünkben ne maradjon ki semmilyen testrészünk, semmilyen életrészünk, ne maradjanak ki órák és napok, melyekben úgy érezzük, hogy nem vagyunk kötelesek neked engedelmeskedni, hanem hadd lehessünk, Urunk, boldog gyermekeid, hadd lehessünk hű és mintás állampolgárok ott, ahova minket helyezel, hogy az ország építésén munkálkodhassunk, ahogy Te megparancsoltad. És kérünk, hogy bocsáss meg, Urunk, csalásért, lopásért,
mind azért, amivel úgy éreztük, hogy nem követünk el vétket, de Úrunk Istenünk, Te előtted semmit nem lehet rejtegetni és titkolni. És kérünk, hogy add a Te bűnbocsánatodban a felszabadulást, a lelki újjászületést, a megtérés csodáját. Könyörgünk így azért, hogy légy gyülekezetünkhöz is irgalmas, és mindazokhoz, akik a közvetítésen keresztül hallgatnak, látnak minket. Áld meg őket, és életüket úgy helyezd a Te magad szent színe elé, hogy bűnbocsánatot nyerjenek. Kérünk így, légy betegekkel és gyászolókkal, eléd hozzuk azokat, akik operáció előtt állnak, vagy arra várnak, vagy eredmények miatt aggódnak, és eléd hozzuk gyászolókat is, Urunk, mindazokat, akik elveszítették szerettüket, elveszítették családtagjukat. Légy az ő lelki vigasztalójuk, küld el a pártfogó lelkét, a szent lelket, melyet megígértél, melyet megkaphattunk valóságosan. Kérünk így légy országunkkal és annak vezetőivel, hogy Urunk valóban felelősséggel tudják munkájukat végezni, így könyörgünk a mi országunkban is változásokért, fejlődésért, hogy a Te akaratod növekedjék, és a gonoszság csökkenjen. És könyörgünk így, Urunk Istenünk, népünkért és az itt élő népekért, Te légy, ami megtartunk, Te légy, ami pásztorunk. Hallgass meg könyörgésünket, mikor a tőled tanult imádsággal könyörgünk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Fogadjuk Istenünk áldását, keressétek az Urat mind, akik alázatosan éltek a földön, és teljesítsétek törvényeit. Törekedjetek az igazságra, törekedjetek az alázatra, és oltalmat találtok az Úr haragjának napján. Amen. A gyülekezet foglalja a helyét, és hallgassuk meg a hirdetéseket. Szeretett testvérek, hirdetem, hogy gyülekezetünk fiataljait szeretettel hívjuk a lendület ifjúsági találkozóra, amely a mai nap délután kerül megrendezésre Beregszázban, az amfiteátrumban. Hirdetem, hogy a fiatalok 13 óra 30-kor indulnak innen a templomtól, tehát gyülekezni kell 13 óra 15-kor, 1:45-kor magyar idő szerint itt a templomnál, ahonnan a kis busszal visszük majd őket a lendület ifjúsági találkozóra. Van még egy néhány hely, úgyhogy lehet csatlakozni, szeretettel hívjuk a fiatalokat erre az alkalomra. Hirdetem, hogy július 8 és 13 között konfirmandus nyári tábor szervezünk, mely idén a Nagydobronyi Református Liceumban kap helyet. A táborba a 7., 8. és 9. osztályt végzett fiatalokat várjuk résztvevőként, tehát a konfirmandus korosztályt, azokat is, akik már lekonfirmáltak, őket is várjuk szeretettel, és hadd mondjam így, hogy a konfirmandusok részére kötelező ebben a táborban való részvétel. Orvosi igazolás szükséges a táborban való részvételre, ezt ugye a körzeti orvos tudja kiírni, még egy hét alatt ezeket elő lehet készíteni. A részvételi díj 500 griven per fő, de ebből a gyülekezetünk az elmúlt évekhez hasonlóan egy kis részt bevállal önköltségben, tehát 100 griven bevállal, így 400 griven per fő áron lehet táborozni. Hadd mondjam testvérek azt, hogy a világi táborokhoz képest, ahol 1500 griven egy hétnek a költsége, ez egy nagyon-nagyon kedvezményes ár, de hogyha valakinek ez a 400 griven is problémát okoz, vagy a családban több gyermek van esetleg, aki részt venne a táborban, akkor jelezzük ezt a lelkipásztoroknak, és van lehetőség megoldásra. Kérjük, hogy minél hamarabb jelentkezzenek a lelkipásztoroknál azok, akik segítőként vagy résztvevőként jönnének a konfirmandus hétre. Hirdetem, hogy július 22 és 26 között idén is lesz szorványtábor a magyarul nem tudó vagy nehezen beszélő fiataljaink számára. Olyan 13 és 16 év közötti fiataloknak rendezzük, akik nehezen vagy egyáltalán nem beszélik a magyar nyelvet.
A tábor a nagyberegi református liceumban lesz megtartva, a részvételi díj itt is 400 liveny per fő, orvosi igazolás szükséges, és a részletekről itt is a lelkipásztornál lehet érdeklődni. Ragadjuk meg ezt az alkalmat, hiszen több olyan fiatal van gyülekezetünkben, ki magyarul nehezen vagy nem beszél, de Isten országát mégis szeretnénk közelhozni hozzájuk, így lehetőség van ebben a táborban való részvételre. Hirdetem, hogy a felnőtt konfirmációs óra kedden meg lesz tartva. Gyülekezeti alkalmaink a megszokott rendben lesznek megtartva, kedden, szerdán és pénteken reggel 8 órakor istentisztelet, kedden 9 órakor női bibliakör, szerdán 17:30-kor férfi bibliakör, csütörtök reggel 8 órakor zené és dicsőítő áhítat, szombaton 3 órakor ifi, illetve vasárnap Isten tisztelet. Az Úr legyen gyülekezetünk őriző pásztora. Nagy szeretettel köszönjük meg a TV21 Ungvár munkatársainak, hogy ezen a vasárnapon közöttünk voltak, és felvételt készítettek Isten tiszteletünkről. Hirdetem így, testvérek, hogy ezt a felvételt hétfőn 20:30-kor közép-európai idő szerint megtekinteni lehet a TV21 Ungvár csatornáján. Tehát hétfőn 20:30-kor lehet majd megtekinteni Isten tiszteletünk közvetítését. Hirdetem továbbá, testvérek, hogy megérkezett a mai ige, amely átvehető, megvásárolható a templom gondoknál. Továbbá hirdetem, hogy istentisztelet után a szokásunk szerint kávézásra várjuk, szeretettel invitáljuk a gyülekezetünk tagjait a gyülekezeti terembe. Istentől megáldott békés vasárnapot kívánunk, záróénekünk a 108. dicséret. 108-as énekünk így kezdődik, kövesd a Jézust, kövesd még ma, előtte pedig fennállva énekeljük hitvalló énekünket.